Hölgyeim és uraim, kedves vendégek, külön köszöntöm a média képviselőit, a Nemzeti Fórum Egyesület Kölcsei Körének 52. rendezvényén. Bemutatom a vendégeinket, köszöntöm Lezsák Sándor urat, a Magyar Országgyűlés újonnan megválasztott alelnökét. És Kassai Lajos lovasíjász urat. Mai estünk, melynek címe nem az ősöket kell követni, hanem azt, amit az ősök követtek. Bizonyára a jelenlévők, a nagyszámú jelenlévők napra készek, mindent tudnak Kassai Lajos úrról, de azért mégis a tisztelet, még ha nem is laudáció jelleggel, de néhány tényszerű adatot azért hagy említsek az életpályájáról, azoknak, akik esetleg csak most vannak itt először érdeklődőként, és nem ismerik Kassai urat. A Magyar Érdemrend Középperesztjének tulajdonosa. Itt látható a könyv az asztalon, a Lovas Ijászat című könyve, amelyben összefoglalta a tapasztalatait. Ez 2001-ben jelent meg, azóta már további 4 kiadást ért meg, angolul, németül, orosz fordításban is. Bizonyára sokan hallottak már a Kaposmérő melletti Kassai völgyről, illetve az utóbbi évek egyik legnagyobb nézettségű mozifilmje volt Kaszás Gézga forgatott film, a Lovasijász címmel 2016-ban, és befejezésképpen még annyit hagy említsek meg, a sok-sok elismerő megemlítendő közül, hogy 2013-ban a Kassai féle lovasíjász módszert hungarikummá nyilvánították. Megkérem Lezsák Sándor elnök urat, hogy akkor a köszöntőjét, bevezetőjét mondja el. Kedves bagátaim, hölgyek, urak! Elfogult vagyok, mert a legnehezebb, amikor az ember a barátjáról beszél. Több mint 2 évtizedes barátság köt bennünket össze Kassai Lajossal, és oly sokszor szoktam idézni azt a mondatot, amit Dalos Gyuláéktól tanultam, hogy lóvá tesz az ember, és emberré a ló. És ez a mondat az én pedagógiai ismereteimben igazán akkor erősödött föl, amikor Levente fiam kaszkadőrként Attila Isten kardja című rockoperában szerepelt, kezdő kaszkadőrként, és abban a Margit-szigeti szabadtéri színpadon 21 néhány előadásában Kassai Lajos is szerepelt. Ő volt a hírozó, aki lóval vágtatott be a színpadra, és mondta el nagy mondatát. Nos, akkor kerültünk közelebbi kapcsolatba, és Levente fiam pedig, aki Karcagpusztán tanult meg lovagolni, szőrén ülte meg a lovat, de igazán, hogy ez mi, milyen világ a lovas világ, ott tanulta meg Lajos mellett, amikor ganyézott, meg hajnalba kelt, és késő este, és ott dolgozott, és szívta magába azokat az ismereteket, amit Kassai Lajos élt meg olvasmányélményeiben, találkozásaiban szűrt le, és alakította a maga világát. Van szakmája is, mezőgazdasági gépszerelő a szakmája, de az elhivatottság és az akarat mit jelent, az tulajdonképpen az ő példázatán lehet nyomon követni. Mert amit elhatározott, azt önmagában nem csak kiérlelte, de képes volt arra, hogy testileg és lelkileg is azonossá tegye magát a céljainak, a feladatának, a küldetésének. Metküldetés az, amit a magyar lovas kultúra világában Kassai Lajos tesz. Ő a magyar lovas kultúra
mondhatom így is, hogy kiváló művésze, vagy éppen rendkívüli és meghatalmazott nagykövete a világban. Amit ő kialakított, már a 80-as évek közepén elkezdte, aztán amit jelent a lovasi íjászat, az valóban világra szóló magyar csúcs teljesítmény. Joggal minősítette a Hungarikum Bizottság Hungarikummá. És járja a világot, és iskolákat teremtett, tart meg. Minden megpróbáltatás ellenére, mert nem olyan egyszerű világ ez sem, mint egyik világ sem, az egyetlen terület sem olyan egyszerű. Itt is meg kell küzdeni a féldilettánsokkal, különféle üzleti vállalkozások ellenében. Itt is meg kell küzdeni akár a politikai, akár az egyéb celeb világgal, mert nyilván a gyors népszerűség, a nagy pénz ígérete az sok embert téveített olyan utakra, amelyet messze elkerül, és képes elkerülni egy tartással, erkölcsi szigorral, önmagához is, környezetéhez is, Kassai Lajos. Elfogult vagyok vele kapcsolatban, és örülök annak, hogy itt van Vanda is, és életet várnak Vandáék, úgyhogy jó egészséget ehhez. Mert ezt az egészséges életet szolgálja az ő kettőjük munkája. Ott a Kaposmérőn tapasztalhattam nem egy alkalommal, de azt is, hogy az egészséges élet reményével és akarásával a megjelent publicisztikai írásai, gondolatai, ezek mennyiben kell, hogy formálják, alakítsák a köztudatot, azt a nemzeti tudatot, amelynek egyik erőforrása Kassai Lajos. Egyik erőforrása. És most egy olyan világot élünk, ahol az erőforrásokat kell nekünk egyesíteni, hogy ne egymást oltsák ki, hanem egymást erősítsék. Hát itt van Püski kiadó ül előttem. Az is egy olyan erőforrása volt az elmúlt évtizedeknek, amely erőforrás talán most megkapja azt a jogos elégtételt és jogos járandóságot, ha úgy tetszik, és járandóság alatt nem pénzre gondolok, hanem olyan lehetőségekre, amely azt a szellemiséget képes közvetíteni. De itt, ha körbenézek, nagyon sok olyan ember ül, és köszöntöm őket külön. Balogh Laci, aki a rendszerváltás egyik hőse, kevesen tudják, hogy mit művelt még a szolidaritás időszakban, az első szitanyomatot ő készítette, szinte kitalálta, és a szolidaritás idejében azt a kis szellemi környezetet próbálta növelni, amely aztán megerősödött. De sokan ülnek itt olyanok, akik valamilyen területen képesek voltak az elmúlt évtizedekben azt az erőforrást részleteiben működtetni, amelyeknek az egyik központi meghatározó személyisége Kassai Lajos. Én azzal fejezem be ezt a kis bevezetőt, hogy sok mindent szeretnék tőle kérdezni. Megnézzünk majd egy kis filmet, úgy tudom, és ezt követően pedig lesznek kérdéseim. De itt kérem a jelenlévőket, hogyha van olyan kérdés, amit most föl lehet tenni, akkor azt utána tegyék meg, mert itt marad még sokáig, és fog majd dedikálni is. Bár ez a sokáig, ugye Vanda már szúrva szemekkel nézem, hogy azért sietni kell haza. Nos, köszöntöm kedves mindnyájukat, örülök, hogy eljöttek, és együtt töltjük ezt az estét Kassai Lajos társaságában. Hát nagyon szépen köszönöm a bevezetőt, kicsit úgy éreztem magamat, mintha a saját temetésemen lennék.
de ezek az arcok, akik itt visszanéznek rám, tehát az a megtiszteltetés, hogy itt van a legnagyobb lovas példaképem, Dalos Gyula, a nézők között itt vannak barátaim, Czerbert Róbert Gyula, akinek nagyon sokat köszönhetek, Püski István, kiváló ember, Hargitai András, úszóvilágbajnok, csak most, hogy néhányat említsek, és hát nagyon boldog vagyok, nagyon szépen köszönöm, hogy itt lehetek. Sándor, mi lesz a továbbiakba? Kérdezel akkor? És akkor itt, én maradok itt inkább. Akkor kérdezek. Mi a véleményed a genderizmusról? Erről beszéltünk az úton. Jó, hát a Sándor a sokat említett lovak közé csapott most ezzel a kérdéssel. Ugye a gender az azt hirdeti, hogy társadalmi nemek vannak, és azt, hogy ez a nemiség hogyan alakul ki, ez egy társadalmi szerep. Én ezt teljesen így látom, és így látták az emberek évezredeken keresztül, hiszen van nyitott ösztönkör, van zárt ösztönkör, egy hangya soha nem tanul. Ő ide születik minden tudásával, és olyan várakat építenek, ahol a levegő hőmérsékletét tudják szabályozni, és mindent tudnak. Az ember az nyitott ösztönkörre születik, amikor idejön a világra, még nagyon nyitott a világra, és ebben a nyitottságban rengeteg dolgot bele lehet tenni. Lehet alakítani, bármit csinálhatunk belőle, és az ellenkezőjét is. Ezért vannak a különböző politikai, szellemi irányzatoknak olyan hatásai, hiszen az embereket sok felé lehet csavarni és tekerni. Az archaikus ember nagyon vigyázott arra, hogy a nemi szerepek azok a társadalom hatására egy konszenzus alapján alakuljanak ki, vagyis a férfi nagyon férfias legyen, és a nő nagyon nőies legyen. Ezt úgy érték el, hogy férfivá avatási szertartások voltak. Tehát nem bízták a véletlenre, hiszen egy emberi közösségnek, egy nemzetnek az életben maradásának az áloga az volt, hogy mondjuk a magyaroknál, ha nézzük a 9. században, vagy a hunoknál, vagy az őseinknél, a belső ázsiai nomád népeknél, minden fiú férfinak született, és minden férfi harcossá vált. Tehát ez volt az alap. Nem hadsereg volt, hanem minden férfi hadrafogható volt, és minden férfi a nemzet életében katonai szerepet töltött be, és ezt a társadalom elvárásai szerint hajtotta végre. Ugyanis a nemek egy nagyon széles skálán mozognak, vannak nagyon férfias férfiak, és vannak nagyon nőies férfiak. Úgy, ahogy vannak nagyon nőies nők, és vannak nagyon férfias nők. Tehát ez egy széles skála, de őseink kitolták a potmétert a szélére, az volt az elvárás, hogy ez a férfi harcos legyen, tehát egy eléggé szélsőséges képzés volt. A szkítákat egy bronzkéssel kirakták a pusztába, és egy évig kellett ott életben maradniuk, ahhoz, hogy bizonyítsák, hogy igazi férfiak. És aztán nyilvánvalóan ezek hadrafoghatóak voltak, ellenállóak voltak, és volt egy elvárás a nemekkel szemben. Most ez föllazult, ez nagyon megváltozott ez a dolog. A férfival szemben voltak bizonyos követelmények, amik az utóbbi évtizedekben nagyon sokat változtak. Változott a nevelés is. Nincs gyermeknevelés. Olyan, hogy gyermeknevelés nincs. Vagy fiú gyermeket nevelek, vagy lánygyermeket nevelek. Vagy nő lesz belőle, vagy férfi lesz belőle. És ez egy teljesen általános program volt. Most a genderizmus ellen én nem tudok szót emelni, mert teljesen elfogadom az alapelméleteiket, hogy bizony vannak társadalmi szerepek, ezt a társadalom elvárása szerint építették föl, de most egy olyan korszakot élünk, hogy majd a gyerek eldönti, hogy mi lesz belőle, hát ez egy érdekes kísérlet, olyasmi, mint a kommunizmus. Tehát az is egy nagyon izgalmas kísérlet volt, ugye amikor a Iván Ivanovics megkérdezi a pártitkárt, hogy pártitkár elvtársa, a kommunizmust a tudósok vagy a politikusok találták ki, és akkor azt mondja, hogy természetesen a politikusok, gondoltam, mert a tudósok először állatokon kísérleteztek volna. Tehát ilyen drága kísérletekbe megy bele az ember, ez is egy nagyon izgalmas kísérlet lesz, hát kíváncsian várjuk a végeredményét. Gondolom meglepődtek, hogy ez volt az első kérdés. Indoklásképpen, hogy mondjam, egyrészt
Egyrészt nyilván vannak újságírók, akik ezt a kérdést vágják, hogy mit mond vajon Kassai Lajos. Elmondtuk, úgyhogy ők már el is mehetnek, ha úgy gondolják, hogy a lényeget elkapták. A másik valóban a lovak közé dobtam a gyeplőt, vagy pontosabban a gyeplő közé a lovakat. Mert ezek olyan kérdések azért a köztudatban, közvéleményben, amelyeket igenis ki kell beszélni. Egyenes beszéd kell ehhez. És Kassai Lajos azok közé tartozik, aki egyenesen beszél, úgy beszél, ahogy él. És ez egy rendkívül dolog, hatalmas teljesítmény. És erről az életformáról szeretnék tulajdonképpen kérdezni tőled. A Hungarikum vetélkedő győzteseit a Kárpát-medencéből az elmúlt esztendőben elvittem Kaposmérőre, és egy-két napos kirándulás keretében, és hát számomra tüneményes, ahogy Vanda röpködött ide-oda, és irányította az egészet. Valóban jó érzés és nagy élmény volt ezt megélni. Másrészt pedig kézben van minden. Átgondolt a Kaposvölgy, átgondolt annak a működése, hogy erről ha beszélni, hogy alakult ez ki. És tudom azt, hogy ez egy tudatos elképzelésnek a valóra, a valóságra történő váltása. Hogy alakult ez ki, és milyennek a lényege, ha erről beszélni? A társadalomra és a mindenkori társadalomra nagyon nagy veszélyt jelent ez, amikor az elmélet és a gyakorlat elkezd szétválni, és az elmélet és a gyakorlat között egyre nagyobb hézag lesz. Az életnek nagyon sok olyan elméleti területe van, ami nem találkozik a gyakorlattal. Most amilyen problémát én látok a jelenlegi oktatásban, hogy az oktatási rendszerből kikerülő fiatalok rendkívül gyakorlatiatlanok, életszerűtlenek, tehát az az idő, amit ott eltöltenek, az igazán kevéssé alkalmas arra, hogy azt a tudást, amit összeszednek, azt életszerűen tudják alkalmazni. Tehát a gyakorlati feladatok végrehajtásában nagyon nagy probléma van. A lovasíjászat abban a szerencsés helyzetben van, hogy a lóra szükség van a lovasíjászatban. A ló viszont egy gazdasági környezetre támaszkodik. Tehát egy lovasíjásznak nem adatott meg, hogy csak a konkrét tevékenységgel foglalkozzon, a lóról való nyilazással, hanem bizony bele kell folyni a gazdaság létrehozásába, hiszen ahhoz, hogy lovasíjász legyek, ahhoz nekem létre kellett hozni a gazdaságot, lovakra van szükségem, és egy gazdaság működtetése, az a józan paraszti észre támaszkodik. Ez egy nagyon fontos dolog. Nagyon fontos dolog az, hogy a lovasíjászatban én ennek a másodlagos hatásnak tulajdonítok elsőbséget. Ami azt jelenti, hogy én nem a tényleges lovasíjászatra fektetem a hangsúlyt, ami gyakorlatilag a sport teljesítmény, hanem annak a gazdasági környezetnek a fenntartására, ami ez a másodlagos hatás. Ez a másodlagos hatás ma elsődleges fontosságú lett, pontosan azért, mert gyakorlatiatlanná, életszerűtlenné kezd válni egy generáció, annak köszönhetően, hogy semmilyen munkában nem vesz részt. Vannak 20 éves fiatal emberek, akik még életükben nem dolgoztak. És ezért az nagyon nehéz lesz. Körbe söpri magát. Körbe gerebjézi magát, és körbe kaszálja magát a fűnyírógéppel. Tehát nincs az a struktúra, hogy valahon elindulok, és valahol véget ér. A többit hadd ne említsem. Most ezeknek a problémáknak a felismerése az engem arra sarkalt, hogy én nem érem be azzal, hogy lovasíjász lesz egy tanítvány. Én fontosnak tartom azt, hogy egy gazdaságot tudjon kezelni. Kialakuljon benne egy életszerű szemlélet, kialakuljon benne egy életszerű gyakorlat, és mindennek a folyamatnak egy melléktermékeként azért ezek a srácok a világ legjobb lovasíjászai lesznek. Tehát ez az, ami a különbség, ugye ahhoz, hogy én létre tudjak hozni sportteljesítményeket, én rájöttem arra, hogy ezt egy életmóddá kell alakítani. Tehát én bent élek a völgyben, a lovaimmal,
és a mindennapjaimat, az életem minden részét ezt tölti ki. Tehát ezt nem lehet másodállásba csinálni. Ahhoz, hogy az ember komoly eredményeket érjen el, és mély felismeréseket tegyen, ahhoz egy életmódra van szükség, mert aki dudás akar lenni, pokolra kell annak menni. A mai világnak egy alapvető problémája, a komfortzónát azt nem szívesen hagyják el az emberek. Pedig ahhoz, hogy eredményeket érjünk el, akár a saját személyiségünk fejlesztésébe, akár milyen más területen, a komfortzónánkat el kell hagyni. Ez a komfortzóna jelenleg szűkül, és nagyon nagy szerepe van a virtuális térben való mozgásnak. Én még az offline generációhoz tartozom, tehát a mi életünkben nem játszott szerepet az a technikai, technológiai háttér, ami a fiatalok életében ma már meghatározó. És a legnagyobb kérdés, amikor én bemutatót csinálok, az, hogy vajon érdekesebb tudok-e lenni, mint a mobiltelefonja. Mert ha nem, akkor azonnal hozzányúl, és elindul a virtuális térnek a mozgatása. Nagyon nagy kihívás ma fiatalokkal dolgozni. A távolság a valóságtól egyre nő. Tehát régen, és itt ül velem szemben Dalos Gyula, biztos, hogy tud igazolni, hogy egyre nagyobb távolságból kell a fiatalokat a ló közelébe vinni. Tehát ma már egy labda elkapása egy feladat. Tehát kapjon el egy labdát, csináljon egy guggolást, a mozgáskoordináció. Tehát régen nem kellett ilyenekkel foglalkozni, hogy alapmozgáskoordinációs gyakorlatokat csináljunk, mert alapvetően jó volt a mozgáskoordináció, jó volt az erőlét. Ma már ahhoz, hogy lóra ültessük a fiatalokat, bizony egy kis alapkondíció és képzésen át kell esni, hiszen ezek az alapképességeket nem szerezték meg, és nem jutottak hozzá. Nem nehéz nekem visszaadni azt az élményt, amit kaptam Kassai Lajostól, amikor nagyon életszerűen beszélt arról, hogy az általam most komfortzónának nevezett világból érkezett fiatalokat hogyan tudta abba a rendbe beilleszteni, amelyben aztán lehetett együtt dolgozni. Most gondolok itt kínai és egyéb nagyon gazdag szülők gyerekeire. Volt egy ilyen történetet, ha fölelevenítenéd, hogy ezek a gyerekek, fiatalok milyen, hogy mondjam, magatartással érkeztek, milyen szokásokkal érkeztek, és mit tudtál tenni? Nagy kockázat volt, érzékeltem. Én a világ minden részén, Dél-Afrikától Kínán át, az Egyesült Államokig mindenütt tanítok, és mindenhova hívnak képzésekre, edzőtáborokba, és én mindig megdöbbenve hallom azt, amikor a magyar fiatalokat utolsó helyre teszik, hogy milyen buták, hogy milyen képzetlenek, hogy milyen rossz itt minden. Én nem ezt tapasztalom. Tehát én nem ezt látom. Tehát én azt látom, hogy a magyarok még jó helyen vannak. Hogy alakulnak ki ezek a statisztikai eredmények, én ezt el nem tudom képzelni, de javaslom mindenkinek, hogy menjen ki Amerikába és próbáljon amerikai fiatalokat tanítani bármire. Tehát egyszerűen számomra az egy tortúra volt minden esetben, mert megáll a fiatal, és megkérdezem, hogy miért álltál meg. Mert elfáradtam. De hát nem is lihegsz. Tehát az elfáradás az azt jelenti, hogy óra esek, tehát már nem tudok tovább menni. Az elfáradás számára valószínű azt jelentett, hogy egy picit sűrűbben veszi a levegőt, és akkor már ő abba hagyja a gyakorlatot. Nagyon érdekes az az irány, ami felé a világ megy. Ezt nagyon jól fogalmazták meg, hogy a rossz idők kemény embereket hoznak. A kemény emberek jó időket hoznak. A jó idők puha embereket hoznak. A puha emberek rossz időket hoznak. Minden társadalomban van egyfajta motiváció, minden kultúra elér egy szintet, hiszen azért dolgozik, hogy jó létbe éljen, és amikor eléri ezt a jó létet, akkor gyakorlatilag elpuhul. És ez az elpuhulás aztán óriási problémákhoz vezet, ugyanis az élet terhei azok sokkal könnyebbek, mint amit a könnyítésükkel a vállunkra veszünk. Szembe kell nézni az élet terheivel, és egyszerűbb azokkal szembenézni, és egyszerűbb azokat megoldani, mint folyamatosan kikönnyítgetni.
És hát erre számtalan példa van, hogy labirintusok százaiba téved el az emberiség azért, mert mondjuk túlsúlyos. Tehát ha valaki túlsúlyos, akkor kevesebbet egyen és többet mozogjon. Ezt ne tablettákkal akarja megoldani, ne különböző trükkökkel, táplálkozási szokásokkal, mert nem ez vezetett oda. Többet eszik, mint amennyit mozog, mint amennyire szüksége van. Aztán hosszasan lehetne sorolni ezeket a dolgokat, de a kivezetés a komfortzónából egy varázs szóval kezdődik, utánam. Tehát ez a varázsszó. Ezt kell kimondani, és akkor át kell menni télen a jeges lagunán, és akkor átmennek utánad a tanítvány. Majd beszarnak, kékre fagynak, de átmennek a lagunán, és csodálkozva tapasztalják, hogy túlélték, átkeltek, senki nem lett beteg, és a teljes társaság átmegy, és ez mondjuk egy kilépés alapvetően a komfortzónából, de ezek a közösen végrehajtott megpróbáltatások, ezek nagyon megerősítik a közösséget, és megerősítik az egyének önmagukba vetett hitét. Lovas kultúra. A Kincsem Nemzeti Lovas Programnak van egy alapító aranycsapata, és annak kapitánya itt ül Dalos Gyula személyében. Jó néhány esztendővel ezelőtt Sótonyi Péterrel, Lázár Vilmossal, Kassai Lajossal, Pécsi Istvánnal, és aztán később Mocsai Lajossal hoztunk létre Lázár Vilmossal egy kis csapatot, és egy programot szerkesztettünk. Aztán ez kormányprogram lett, majd egy idő után leültünk, egyharmada sikerült, egyharmada kudarc, egyharmada talán még lehet belőle valami, és kezdtük újra. Csak mondom, kezdődik az új kormányzati ciklus, nem adjuk föl, ugye Gyula, nem adjuk föl, kedves Lajos, újra nekivágunk, és megnézzük, mi az, amit lehet, mi az, amit nem. Ehhez egy jó lábjegyzetet, ha kapok most tőled rögtönözve. Őszinte? Hát őszinte. Hát számomra nagyon érdekes volt az, hogy én akkor találkoztam a politikával, és akkor láttam bele abba a boszorkány konyhába, hogy hogyan működnek ebben az országban a dolgok. Egyszerűbb volt régen. Tehát itt valami olyan probléma van, ami nem teszi lehetővé a hatékony működést, és én mindig Csekonicsig mentem vissza, és azokat az időket idéztem föl, és azokkal próbáltam operálni, hiszen nem kell nekünk kitalálni a spanyol viaszt. Az őseink letették az asztalra azokat a működési elveket, amiket nekünk követni kell. A Dalos Gyula meg kiválóan kidolgozta ezt a Nemzeti Lovas Programot, ezen kellett volna menni. De Csekonicsról egy rövid történet, őt bízták meg azzal, hogy létrehozza a magyar ménes birtokokat, addig ő Bécs szarvasmarha ellátásáért felelt, egy rendkívül tehetséges, agilis, a lovakhoz egészen rendkívüli módon értő szakemberről beszélünk, és egy korrupció okozta a problémát, mégpedig az, hogy a király rokonai, barátai voltak abban a kiváltságos helyzetben, hogy a magyar hadsereget ellássák lóval. Na most miután ezeknek az embereknek biztosítva volt az, hogy bármennyi csikó van, meg fogja vásárolni tőlük a király, nem igazán foglalkoztak a lótenyésztéssel, hiszen nekik elővásárlási joguk volt, ebből busásan megéltek, viszont a tiszti gárda már rángatta a vészcsengőt egy ideje, és mondták, hogy ezek a lovak alkalmatlanok katonai célokra, és meg kell változtatni ezt a rendszert, és létre kell hozni egy központilag irányított, egy nagyon erősen centralizált lótenyésztést. Na most el tudjuk képzelni azt a kort, hogy amikor a király megbízza Báró Csekonicsot azzal, hogy hozza létre a királyi ménesbirtok rendszert, és kezdjen el lovakat tenyészteni, az 1700-as évek végéről beszélünk, mennyi érdeket sértett? Tehát mennyi kis király volt, mennyien éltek meg busásan abból, hogy ócska lovakat szállítanak a királyi ménesbirtokba, hogy milyen gigászi feladat lehetett ennek a korrupciós rendszernek akkor az áttörés, és mennyi ellensége lehetett ennek a rendszernek. Ez csak egy lábjegyzet, mert ezt pontosan nem tudjuk, csak sejtjük.
De a lényeg az, hogy Báró Csekonics teljhatalmat kapott. Ez az ember teljhatalmat kapott, ami azt jelentette, hogy válassza ki a területeket. És hogyha Csekonics rámutatott Mezőhegyesre, ami 22 ezer hektár, akkor ezt a 22 ezer hektárt megkapta. És a rámutatott Bábolnára megkapta, és megkapta azokat a területeket, amire ő azt gondolta, hogy kiválóan alkalmas ménesek létrehozására. Megkapta a pénzt is ezekhez. És azok a katonatisztek, akik azzal voltak megbízva, természetesen a magyar tisztigárda, magyar huszárok legjobb lovasai kerültek be a ménes birtokrendszerbe, és a ménes birtokrendszer történetében nem volt korrupció fennállása alatt. Tehát nem vittek haza egy zsák zavot sem. Ezt pontosan tudjuk. Báró Csekonics azt mondta, hogy nem érdekel a papír, lovak kellenek, nem a származás érdekel, hanem a lónak a minősége, és Franciaországból, Angliából kiváló minőségű angol terrivéreket hozatott, és Afrikából, Észak-Afrikából, az arab térségből pedig arab terrivéreket. Na most ez akkoriban úgy ment, hogy kaptak egy láda aranyat, kimentek Arábiába, megvásárolták azokat a lovakat, két-három lóról beszélünk, tehát nem ménesekkel jöttek haza, azokat a lovakat, amelyek a legjobbak voltak. Majd hazajöttek, és ami maradt abba a ládába aranyarról, elszámoltak. Tehát eszében nem jutott senkinek, hogy hát egy láda aranya, hát eszem ágában nincs hazamenni, hát hülye lennék, hát életem végéig megélek ebbe, hát én nem fogok lovakat venni. Vagy veszek néhány ócska lovat, és azt mondom, hogy ezek ennyibe kerültek. Tehát ez a mai világban az a rendszer, ami akkor fölépült, ez elképzelhetetlen. A bizalomnak egy olyan magas szintje volt, amit ma nem tudunk elképzelni, viszont valami egészen elképesztő eredményeket ért el a magyar lótenyésztés. 1900-ban a párizsi világkiállításon a magyar ló nyerte a világ legjobb lova díjat. De hadd mondjam el azt, hogy nem csak az állattenyésztés, a lótenyésztés, hanem a növénytermesztés is kiváló eredményeket ért el. 1933-ban a kanadai világkiállításon a bánkuti búza lett a világ legjobb búzájának kikiáltva. Most csak ez egy lábjegyzet, és ez egy fantasztikus dolog, hogy a gödöllői génbankban megmaradt egy marékkal ebből a búzából, és egy kiváló termesztő ezt újra visszahozta, és hozzá lehet férni ehhez a kiváló minőségi búzához, amit a tömegtermelés szorított ki természetesen. Na most ugye ezzel a tapasztalattal álltunk neki, és itt a rendszernek a legnagyobb problémája az, hogy én nem láttam ezt a fajta bizalmat, mert itt gyakorlatilag a szakmának és a politikának kell olyan módon összefognia, hogy ki kell nevezni egy vezetőt, aminek a feladat végrehajtására Dalos Gyulánál kiválóbb embert én nem tudok elképzelni. A Dalos Gyulának kellett volna megkapnia azt a kompetenciát, hogy Gyula, akkor mire van szükséged és csináld. Ez valami miatt nem jött létre. És Isten igazából mi 8 éven keresztül a Fingot gerebjéztük. Nagyon sokszor összejöttünk, elbeszélgettünk, de igazából az az átütés, az a stratégiai döntés, amikor egy ember megkapja azt a lehetőséget, hogy ettől a pillanattól kezdve átrendezze azt a hallatlan, összetett és bonyolult rendszert, ami az oktatástól a lótenyésztésig áll, ez csak egy olyan ember tudja végrehajtani, aki szakmájának magaslatánál és elhivatott, tehát az életét teszi erre a feladatra, emögé az ember mögé beáll a politika, ugyanis ezt az embert szétszedik ízekre. Tehát itt nem az a probléma, hogy nem tudja, mit kell csinálni, hanem ugyanaz, és azért kezdtem a Báró Csekonicssal, ami egyébként a memoárokból kimarad, hogy elképesztő támadások érték, hiszen alapvető érdekeket sértett, mert azért itt támogatások vannak, pozíciók vannak, bevett rendszerek, aminek az átmozgatása nélkül nincsenek valódi reformok. De hát ezekhez nem igazán mer hozzányúlni senki, mert nem kapja meg azt a támogatást, ami lehetővé tenni azt, hogy hosszú távon tudjon dolgozni. A 4 év nem elegendő.
Tehát ezek a 4 éves ciklusok nem teszik lehetővé azt, hogy érdembe bármilyen munka ki tudjon alakulni. Az, hogy a magyar lótenyésztés azt a magas szintet érte el, ahhoz több száz év szívós, kitartó, egy irányba ható munkájára volt szükség. Nem évekről beszélünk, még csak nem is évtizedekről. Tehát én ennek a fajta bizalomnak a hiányát látom, mert itt 4 évente kormányt akarnak váltani. 4 évente itt gyakorlatilag kifordulhat a sarkaiba a föld, és mindaz, amit odáig időt, energiát belefektetett az ember, az meg tud szűnni. Most talán egyfajta stabilizációt lehet látni, talán egy irányba tudnak mutatni a dolgok, és nem tartom elképzelhetetlennek, hogy lesz egy ilyen irányú változás, de sajnos itt a demokráciának nincs esélye ebben a rendszerben, ezt el kell, hogy mondjam. Itt a diktatúra az, ami előre tudja vinni, a diktatúrát viszont értsük jól. Diktátor az, aki diktál. Kell egy ember, aki diktál. Kell egy ember, aki szakmailag olyan szinten áll, hogy diktálni tud. Nem az a szakma csúcsa, aki állandóan konzultál mindenkivel, azt se tudja, hogy merre menjen, hanem az, aki pontosan tudja, hogy milyen feladatokat kell megoldani, és azokat a feladatokat milyen sorrendbe kell végrehajtani, és ez az ember kap egy támogatottságot, és akkor gyakorlatilag a magyar ló megint ott áll a párizsi világkiállításon a dobogónak a tetején. Köszönöm szépen. Pénteken a miniszterek eskütétele lesz a parlamentben. Ezt követően kormány föláll, államtitkárságok, reméljük helyére kerül mindenki, akinek helyére kell kerülnie, és az én felelősségem lesz, itt mondom mindenki előtt, hogy sikerül-e olyan helyzetet teremteni, hogy ez az aranycsapat újra érdemben tudjon dolgozni. Menjünk tovább. Én a lovas kultúra világában, amely nagyon összetett, sokrétű, különösen a lovas, az iskolai lovasoktatást tartom az egyik legfontosabbnak, túl a lovas polgárörökön, de az más. Iskolai lovasoktatás, hogy látod ezt a lehetőséget? Hát át kéne adjam a Gyulának a szót, hogyha ilyen kérdés, mert nálam egy sokkal avatottabb szakember ül ezen az előadáson. Nézd, ezt már nagyon sokszor átbeszéltük, és azt hiszem, hogy ebbe teljes az egyetértés. Először a tanárképzéssel kell kezdeni. Ugyanis a jó és a rossz pedagógus egymással ellentétes foglalkozást művel. Tehát, hogyha nekiállunk egy ilyen komoly programnak, akkor ott lovas szakembereket kell képezni. A mai helyzet a következőképpen néz ki. Hozzám jár egy 20 éves leányzó edzésekre, hát aki még nem tud lovagolni, de lépésben még föl tud ülni a lóra. Tehát lépésben meg tudja oldani a feladatokat, de ügetés már, hát a vágtáról ne is beszéljünk, tehát egy teljesen kezdőről van szó. És nem volt edzésen egy ideig, és kérdeztem, hogy hát hol voltál? Hát letettem a lovastanári képzést. Lovastanári képzést? Igen, hát gyakorlatilag ő most OK és lovasoktató lett, elvégzett egy ilyen kurzust, és mondtam, hogy drága csillagom, de hát nem tudsz lovagolni. De hát voltak, akik nálam sokkal rosszabbak, mondta. Tehát mondom, nálad már nem tud rosszabb lenni. Tehát, na most mi történik itt, tehát hogy a lényegről beszéljünk. Tehát azért itt, mikor ezeket a diplomákat, és azért itt álljunk meg egy pillanatra, tehát itt nagyon elszaladt a szekér. Tehát itt érettségiket dobálnak ki 2 éves gyors talpalókkal. Itt lovas tanárok lesznek pár hónap alatt, ugyanazzal a képességgel, ami a Dalos Gyulán képesítéssel, bocsánat, nem képességgel, hát attól nagyon messze vagyunk, ne keveredjünk bele a szavakba, ugyanaz a képesítése van, mint a Gyulának. És ezek a folyamatok most nem csak a lovasportra jellemzők, hanem mindenütt ott vannak. Kivel cseszünk ki? Hát le lett rakva a léc már a békának a szintje alá. Tehát ez egy nagyon nagy probléma. Én láttam egy műsort Kálmán Olgával, ahol azon vitatkozott 2 elképesztően jó szakértővel, mint amiket általában össze szokott szedni, hogy micsoda hülyeség ez, hogy itt szakmunkás képzésről beszélnek,
itt diplomákat kell adni, egyetemi diplomák kellenek, magas szintű képzés kell, és mondja Kálmán Olga maga bölcsességével, hogy egy bármilyen szakmát egy gyors talpallóval el lehet végezni. Melyiket lehet elvégezni egy gyors talpallóval, tessék mondani? Van olyan szakma? Vagy ezek az emberek ennyire hülyék valójában, hogy így gondolkodnak? Hát egy szakma azért egy élet. Tehát az, hogy volt itt egy 3 éves szakmunkás képzés, és hogyha az nagyon jó volt felépítve, hát akkor még az ember a szakmájába utána el kellett, hogy töltsön pár évet, hogy valamiben labdába tudjon rúgni, de most már nincs az se. Tehát itt mindennek az a problémája szerintem, és én azt gondolom, hogy az alapkérdésekben azért volt jó ez a munkacsoport, mert ezekben együttértettünk, a képzés az alapja mindennek. Tehát elsősorban itt az egész képzést át kéne reformálni, át kéne gondolni. Én azt mondom, hogy centralizálni kellene, decentralizálni csak az objektív rendszereket lehet. Tehát nálam a lovasi jászatban évente 2-szer van központi vizsga, azért, mert az alapok azok szubjektívek. Tehát szubjektíve ítéli meg a bíró, hogy most az a lovas helyesen üli a lovat, az íjat megfelelően feszíti, és ezeken a központi vizsgákon évente 2-szer jönnek a jelentkezők, és meg tudják szerezni a rajtengedély vizsgát, tehát az, hogy ettől kezdve indulhassanak lovasi-jász versenyen. Akkor, amikor egy rendszer szubjektív, az centralizálni kell. Akkor, amikor egy rendszer objektív, az decentralizálni kell. Az már ne jöjjön oda, mert attól kezdve, hogy a lovasi-jászá vált, pontszámra megy. Meglőtte, vagy nem lőtte meg azt a pontszámot. De addig, amíg én szubjektíven ítélem meg ezeket a dolgokat, ennek a decentralizálásával hát súlyos katasztrófákat tudok előidézni, mert kialakulnak a különböző nézőpontok, nekem ez még megfelel, nekem ez még jó volt, meg különben is a haverom. Hát most ne killódjon ez a gyerek. Átengedjük ezen a vizsgán. Menjünk vissza Kaposmérőre. 15 hektáros birtok. Egy napot hogy telik el? Egy átlag nap, amikor nem utazol sehová. Hát 5-kor ébredünk, és van úgy, hogy 6-kor már föl is kelünk, mert átbeszéljük. Az a jó, hogyha fél 6-kor útjára tud indulni, mert ott aztán a téli-nyári programok megvannak, és igyekszem mindig a reggeli órákban, amikor már a gazdaságot elláttuk, akkor a napi gyakorlatokat betenni. És aztán ott van a cég, az íjkészítés, és hát úgy reggeltől estig a legjobb a nappal kelni, meg a nappal feküdni. Tehát attól egészségesebb dolog nincs, és mindig annyi dolog van a fejemben, hogy ki vett az ágy magából, hiszen minden napnak van valami kihívása, mindig valami kis élőlényre oda kell figyelni. Hát nemrég keltek ki a kislibák, tele van a völgy kis pici libákkal, aminek a száma fogy, mert ahogy elindul a kelés, a ragadozók elkezdenek rajzani körülöttük, és egy 100 tojásból ki kell 50 liba, és abból az 50 libából megmarad 25 jó esetben, mert a szarkákat, a hollókat, a rókákat, azokat is el kell tartani valakinek. Aztán jönnek a juhók, tehát mindig történik valami, de Isten igazából soha nem éltem meg ezt munkának, tehát én nagyon szeretem azt az életet, amit élek. És hát nagyon gyorsan elrepült az élet. Hát 20-valány éve ismerjük egymást, 92-ben találkoztunk. És egy történetet engedjenek meg Lezsák Sándorról, jó? Most csak így nektek mondom el, amikor mi először találkoztunk, és ez egy meghatározó élmény volt, ez bennem nagyon megmaradt. A Koltaiék a Honfoglalás című filmre készültek, de ott volt az Attila, amit a Sándor is megemlített, ugye ez 93-ba került bemutatásra, és tettek a völgybe egy látogatást, mint egy autentikus személy megkeresése, hogy azért én egy lovasi jász vagyok, és megfelelő tanácsokkal lássam el ezt a csapatot. A csapatot vezette Lezsák Sándor, a Koltai, a rendező, Szörényi Levente és Princ Gábor volt a csapatban, és egy ilyen esős, sáros idő volt,
És mi beszélgettünk, öltön, nyakkendős úriemberekről volt szó, én nem így néztem ki, én nagyon ritka alkalmakkor veszem fel ezt a kosztümöt. És a Paládi Vince, a juhász, a szomszédom a kazánkék szakadt zsiguliával haladt el mellettünk a tengelyig érő sárba, amikor elakadt a zsiguli. És abban a pillanatban, hogy ez a zsiguli megakadt a sárba, Lezsák Sándor öltönybe, nyakkendősen leugrott a gátról, belállt a sárba, és teljes erőből ezt a zsigulit elkezdte tolni. És akkor a postagang vezérigazgatója és a Kolta így egymásra néztek, és akkor ők is lementek, és kicsit tolták a zsigulit. Ezt nem lehet eljátszani. Tehát ebbe az emberbe egy olyan természetes segítő szándék volt, ami miatt az én szívembe egy életre belopta magát, és követve a pályáját meg tudta őrizni. És azért ez se kicsi dolog. Tehát ember tudott maradni, és ezt az attitűdöt meg tudta őrizni egy olyan pályán, ahol azért már láttunk embereket elszállni. Úgyhogy most kiadtalak egy picit. Az, hogy hogyan működik kaposmérő, azt filmekben is látjuk, hogyan működik a világban a lovas éjászat? Akkor, amikor híre kezdett menni, hogy van ez a harci művészeti iskola, akkor a világ minden részéről jöttek tanítványok, Egyesült Államokból, Európából, és hát azzal a céllal, hogy ezt a rendszert, amit létrehoztam, ezt exportáljuk a világ minden részére, és mindenütt ez a harcművészeti iskola működni fog, ez mindenütt megbukott, a lelkét nem tudtuk átvinni a dolognak. Át tudtunk vinni szabályokat, át tudtuk vinni a pályát, hogy 99 méter hosszú a pálya, 20 másodperc alatt kell végigvinni, és lőni kell, de nem tudtuk átvinni például azt, hogy egy kezdő kezdjen el szőrén lovagolni. Mert az amerikai azt mondta, hogy figyelj, én nem fogok szőrén lovagolni, én nyerekbe fogok lovagolni. És hát nekem ez a vizsga nem tetszik, én ezt a vizsgát nem csinálom meg, én lóról akarok nyilazni, és mindenkinek volt valami happy-e, tehát mindenki alkotta ezeket a szabályokat, és az a fajta közösség, és ezt nem én akartam, hanem az amerikaiak akarták, akik beleszerettek ebbe a rendszerbe, akik látták, hogy milyen jól működnek itt a közösségek, hogy mennyire segítjük egymást, hogy mennyire együtt vannak azok az emberek, akik a lovasi játszatot gyakorolják, hogy fut ki és összeszedi a vesszőt, mire jön a lovas. Ő nem fog futni, ő kisétál, ő nincs ahhoz hozzászokva, hogy megmondják. Mondok egy példát, én Kaliforniában tartottam tavaly egy edzőtábort, és hát Amerika minden részéről jöttek, hozták a lovukat, csak az attitűd, hogy állnak föl. És volt egy srác a Szilícium völgyből, egy ilyen kockafejű komputerzseni, aki úgy döntött, hogy a szabad idejét ezt lovasi jászattal fogja eltölteni, és hozott a lovasi jászatra egy teljesen alkalmatlan lovat. Tehát igazából lovagolni se lehetett a lovat, de amikor az íjat a kezébe vette a lóhártán, akkor kezelhetetlenné vált. És amikor véget ért a lovas edzés, akkor én mondtam ennek a srácnak, hogy most ne vidd ki a lovadat, kezdődik az íjász edzés, ami legalább egy másfél óra lesz, és te semmi más ne csinálj, mint tartsd a lovadat az íjászok közelébe, hogy legalább a ló talajról szokja azt, hogy itt nyilak csapódnak a célba. Aha, mondta a gyerek, és 5 perc után se a gyereket, se a lovat nem láttam. Keresem, hol van, és egy ilyen karos székben ül a srác, és kólát iszik. És amikor megkérdeztem tőle, hogy te mit csinálsz itt, akkor engem kérdőre vont, hogy ki vagyok én, hogy neki megmondjam azt, hogy mit kell csinálni. És ebből egy sértődés lett. Ha neki ahhoz van kedve, hogy leül, akkor ő leül. És ő befizette ezt a pénzt az edzőtáborba, de ő nem hajlandó elviselni azt, hogy neki bárki bármit is mondjon. És akkor nagyjából azt lehet sejteni, hogy abból a lóból, meg ebből a gyerekből milyen lovasiász lesz, hála jó Istennek semmilyen, de azért engem nem gyötör a lelkiismeret, hogyha az amerikaiak nem szerepelnek túl jóla.
a világranglistán. Tehát legyen ez az ő bajuk, tehát én viszont a magyar gyereket főrúgom székestű. Tehát nagyjából ez a reakció, tehát hogyha ezt nálam valaki megcsinálná, akkor az az utolsó húzása lenne. Ugyanis én nem tudom a saját fejemmel összerakni azt, hogy minek jön oda. Tehát én egy olyan buta elképzelésből indulok ki, hogy befizet egy halom pénzt, és én abba a tévhitbe élek, hogy ezt azért csinálja, hogy mert ezt ő meg akarja tanulni. De mindig rájövök, hogy nem. Tehát valami nagyon furcsa pótcselekvések vannak, és ezek az emberek ilyen lidércek. Tehát nem tudják, hogy miért vannak ott. Tehát az emberek egy része nem tudja azt, hogy miért van ott, ahol van. És hogy miért csinálja azt, amit csinál. Nem tud éppeszű magyarázatot adni. Ott van, hozzá vannak szokva ahhoz, hogy füzetnek, pénzért meg lehet venni bizonyos dolgokat. Volt egy másik történet, Katarból jöttek lovasiászok, muszlimok, nagyon nehéz velük, szóval annyira más kultúra, hogy ott zsilipelni kell, a nőkkel millió probléma van, az étkezésükkel, az egész imádságaikkal, tehát nekem vannak nagyon jó muzulmán barátaim, hiszen én a Közel-Keleten nagyon sok országban mozgok és tanítok, de nagyon nehéz velük. És meg volt a délelőtti edzés, délután jönnek vissza, és kérdezem a fuadot, hogy te fuad, Ali olyan szomorú délután, mi van vele? Hát figyelj, délelőtt azt mondtad neki, hogy nem tud lovagolni. De hát fuad, pattog, mint kecske szar a deszkán, mit mondjak neki? De hát figyelj, ez a katari király unokaöccse. És ő Angliába tanult a világ legjobb lovas edzőitől, és eddig még mindenki azt mondta neki, hogy fantasztikusan jól lovagol. Hát mondom, figyelj, ha az egóját akarja puffasztani, akkor menjen Angliába, ha meg akar tanulni lovagolni, akkor meg kezdjük el az edzést, mert ebből nem lesz semmi. Most ennek a srácnak Cambridge-be és Kanadába vannak birtokai. Tehát ez a no limit kategória. Nem tudják, hogy mennyi pénzük van, van vagy 100 angol telivére Cambridge-be. És mondta, hogy neki, kérdeztem, hogy van lova? Van lova? És mondta, hogy van 100 Cambridge-be, még nem tudom mennyi van Kanadába hatalmas lovas farmokon. És mondom, az a baj, hogy te a tulajdonosa vagy ezeknek a lovaknak, és nem a gazdája. És ez egy nagyon nagy különbség. És ugye itt mondtad, hogy térjünk rá itt a pénzre, hogy a pénz azért kiforgatja az embereket a valóságból, azért, mert ők birtokolnak valamit. Tehát birtokolni egy lovat, meg a gazdájának lenni egy lónak, az óriási különbség. És a gazdag réteg az odáig tud jutni, amit meg lehet vásárolni. Amit nem lehet megvásárolni, ott leragadnak. Na most itt létrejön egy ördögi kör. Ugye ezek a milliárdos gyerekek, akik Hongkongból voltak nálam tavaly, ez a gyerek, ha csokit akar enni, akkor beleharap egy tábla csokoládéba, és a többit eldobja. Ha szomjas, akkor beleiszik egy üdítőbe, és aztán eldobja, amit nem kell. Ha eszik, akkor beleszik egy kanállal a levesbe, és kidobja. És ők ezen szocializálódtak. És hát az első nap ugye nem teljesen ezzel a stílussal találták magukat szembe a személyembe, és ebből azért voltak bizonyos konfliktusok. Volt egy feladat, hogy van egy emelvény, a kisgyerek oda megy a lóval, leveszi a labdát erről az emelvényről, átviszi, és egy másik emelvényre ráteszi. Természetesen hülye gyerek nem tudta megoldani ezt a feladatot. Elment az emelvény mellett, mindjárt volt egy szolga, aki szaladt utána, levette a labdát, és a hülye gyerek kezébe adta. És ettől ő boldog volt. És akkor mondtam neki, hogy na, ezt most befejeztük ezt a gyakorlatot, ha le tudja venni a gyerek, leveszi, ha nem tudja levenni, akkor nem veszi a labdát. Üvöltött a gyerek. Nekik adják a kezébe, a világot adják oda neki, mindent adjanak oda neki, és azért ott szembesültek azzal, hogy van a világnak egy nem megvehető része. A nagyobbik részét nem tudjuk megvenni, a lényeges részét nem tudjuk megvenni. És hát ez az edzőtábor, ez nagyon érdekesen alakult, mert az egyik gyerek elhagyta a cipőjét. És ott topogott mezitláb, és üvöltött. Hát mondom, gyorsan húzd le a másikat is, zoknit is, és mondom, mész, mert a lovarda homokjáról beszélünk, tehát nem a tűztövisen kellett átmenni. Üvölt a gyerek. A többi meg röhög.
20 másik. Röhögett a szerencsétlenek. Na mondom, ti is leveszitek a cipőtöket. Mezitláb mindenki. Akkor már 20 gyerek üvöltött. És lehetett látni azt, hogy ahogy ők lépkedtek, hogy nem érintette még a lábukat a talaj. Értitek ezt? Egy homokról beszélünk, és nekik ez egy földön túli élmény volt, hogy a homokba mennek, és egy darabig még üvöltöttek, de hát én szartam az üvöltésükre, azt csinálok, amit akarnak, és aztán abban maradt egy idő után. És hát valamit sikerült kimozdítani. Na most nézzétek, ez egy nagyon nehéz feladat. Ez egy nagyon nehéz feladat, mert az ő környezetük, mint hiénák, vérszívók és ezekből élők, mindent megtesznek, hogy az ő teljesen deformált igényeiket kielégítsék, mert ebből élnek. Hát ha engem megfizet, akkor én futok a labdával, odadom a hülye gyerek kezébe. De hogy lovas nem lesz belőle, az biztos. De hogy én jól járok, mert engem szeretni fognak, mert én mindent megteszek ezért, dobd el a csokit, fiam. Hát nem szólok rá, nem teszem szóvá, mert veszélyeztetem a pénzt. Hát elesek a pénzt. Hát én ott rászólok arra a gyerekre, ezt többet oda nem hozzák, és akkor én óriási összegektől esek el. És kialakul egy ilyen ördögi kör. És én leültem a szülőkkel, mondom, figyeltek ide. Mondom, itt vannak ezek a gyerekek. Ezek ilyen életet élnek. Mondom, ti, ugye, mert ezek kínaiak voltak alapvetően. Mondom, figyeltek ide. Ti is így ilyen gyerekek voltatok? Hát azért a 70-es években ilyen haltak még Kínába. Mondom, ti ilyen életet éltetek? A ti szüleitek így éltek? Mondják, nem. Akkor mondom, miért teszitek tönkre a gyereketeket? Miért gondoljátok, hogy ez jó lesz nekik? Miért nem akartok ti ezen változtatni? Na most úgy indult ez a tábor, hogy a szülők összecsomagoltak, és azt mondták, hogy ezt a vadállatot itt hagyják. Tehát velem egy percet nem töltenek tovább. Én mondtam nekik, hogy egy napot bírjanak ki, és meglátjuk. Na most a vége az lett, hogy vissza akarnak jönni, tehát ők valamit ott megéltek, de ez egy iszonyatos munka volt. Tehát ezzel nagyon szembe kellett menni azzal a tendenciával, ami a világban van. És gondoljatok abba bele, hogy ezek potentátorok lesznek, akik így nyúlnak hozzá. Nagyon nagy viták vannak, én hallottam olyan motivációs trénerről, ami szerintem maga az antikrisztus a mai korunkban, hogy figyeljetek ide, kimered az ételt, annyit egyéb el, amennyit jó esik. És hagyd már a nagyanádnak a második világháborús traumáját, akinek olyan fontos volt az étel, és megetette vele. És nem kell, amennyi jó esik annyit. Aztán dobd ki. Hát megnézném én nálam, hogyha ott marad a tányérba az étel. Én azt mondom, hogy minden gyerek vegye ki magának azt az ételmennyiséget, amit megeszik. Mikor tanulja meg egy ember azt, hogy annyit vegyen el a világból, amennyi neki feltétlenül szükséges, ha nem ezt? Itt nincs második világháborús trauma, meg a nagymamák nem hülyék voltak, meg a nagymamák nem azért etették meg az ételt, mert ő végigélt egy éhezést, a második világháború, most edd meg gyerek, hanem meg kell tanulni annak a gyereknek azt, hogy tanuld meg, fiam, hogy annyit vegyél ki a természetből, amennyire neked szükséged van, és egy darabbal se többet. És ezt el kell kezdeni, ilyen nagyon, nagyon egyszerű elvekkel. Most minden ilyen egyszerű elvet rugunk föl, és ugye az, amit mondtam, hogy az élet terhei azok könnyebbek, mint amit a könnyítésükkel a vállunkra veszünk, tehát nagyobb problémát okozunk ezzel, mint egy normális neveléssel. Tehát szerintem idejében rá lehet szoktatni azt a gyereket, és nem ördögtől való, hogy annyit vegyen el a természet. Uram, bocsák, köszönjön. Amikor én elkezdtem az élő történelmórákat, akkor még köszöntek a gyerekek. Bejöttek, és jó napot. Ma már nem köszönnek. Nincs köszönés, nincs kommunikáció. Bejön egy csoport, és nem köszön. Egy vallási iskola volt a vendégem, és volt egy mozgássérült csoport. Ezek gimnazisták voltak, valamilyen egyházi iskolának a tagjai, és a mozgássérültek lejöttek hozzám a fedett lovasi jász pályáról, vagy maredek lejtőn kell lejönniük, és a bemutató végén ezek a tolókocsisok elkezdtek kepesztetni fölfelé a dombon, a tizenéves gimnazisták meg mentek el mellettük. És én ezt szóvá tettem, hogy gyerekek, segítsetek az elesetteknek. És senki nem ment oda. És akkor fölemeltem a hangomat, pedig annak van súlya, ha én fölemelem a hangomat, és akkor se.
És akkor leültem a tanárukkal, te mondom, figyelj ide, ez nem egy vallási iskola? De igen. Hát mitől vagytok ti vallási iskola? Vagy egyházi iskola? Hát az egyház adja a támogatást. Hát mire tanítjátok ti ezt a gyereket? Hát reflexből oda kellett volna menni. Mi folyik itt? Hát mi történik ebben a világban? Hát hol vannak az értékek? És ez a tanárember nem ütközött meg rajta külön. Ja, hát figyelj, ezek ilyenek. Hát ilyenek csinálsz meg, mert ilyenek ki nevelitek őket. Azért ilyenek. Hogy tartod a karban a szellemi, fizikai kondíciódat? Ugyanis fölírtam, több világcsúcsod vagy Guinness rekordod van, az egyiket pontosan 24 óra és 661 vágta, 5412 lövés ez szombat reggel 7-től vasárnap reggel 7-ig. De több ilyen rekordod van. És ma is jó kondícióban, szellemi és fizikai. Van ennek, mi a titka? Van egy titkom, mindig mikor találkozok a Gyulával, megkérdezem, Gyula, hogy vagy? És a Gyula azt mondja, kitűnően. A Gyula 10 évvel idősebb nálam. És akkor mindig azt mondja, jó van, oké, akkor még nekem is van. Vagy itt van Celbert Robi barátom, kicsattan az egészségtől, jó van. Tehát azért ez ad egyfajta erőt az embernek, hogy még nincs veszve semmi. Egyébként a harci művészeteket a sportoktól azt különbözteti meg, hogy egy életen át gyakorolják, hiszen egy életpályát ad és tesz lehetővé. És nyilvánvalóan engem nagyon érdekel az, hogy azt a nyers fizikai erőt, azt a dinamikát, amit a fiatalok képviselnek, azt egy magasabb szintű szakmai tudással még meddig tudom kompenzálni. Mert vannak, rengeteg olyan gyakorlat van, az egyensúly, ritmus gyakorlatok, amiben még itt a 60-hoz közel az ember bele tud mélyedni és bele tud merülni, a táplálkozásba váltani kell, tehát minden kornak megvan a maga lehetősége, és szerintem nem szabad azt az életvitelt vinni már 60 évesen, amit 30 évesen megél az ember. Hát én hadakozom ezzel, mert én nagyon szeretek enni, de itt már kevesebbet kell, sokkal kevesebbet kell lenni, oda kell figyelni a mozgásra. Tehát ez egy nagyon, nagyon izgalmas kor, de miért fontos az, hogy az ember ezt hosszú távon tudja gyakorolni? Nekem az első, a lovasiászatról akkor nagyon kevés szó esett, és én nem akarom itt a közönséget szakmai dolgokkal mutatni, de az íjászatban lehet koncentrálni. A koncentráció az, amikor én egy pontra fókuszálok, és egy pontra sűrítem a figyelmemet. Meg lehet ezt csinálni a lovaglással is, de a lovasiászatban már csak összpontosítani lehet. Az összpontosítás pedig, az, ami a szó tartalmaz, hogy összponttal nekem kapcsolatot kell tartani. Na most a sportpszichológia jelenlegi állása szerint egy ember egyszerre csak egy dologra tud figyelni. Ami azt jelenti, hogy lovasiászat közben én vagy a lóra figyelek, vagy a célra figyelek. Vagy a lóra figyelek, vagy a célra figyelek. Most itt úgy tudom megoldani a lovasiászat problematikáját, hogy nagyon jó lovassá válok, és ösztönszerű lesz az a lovas mozgás, amit nekem végre kell hajtani. Az ösztönszerűség azt jelenti, mint a kerékpározás, hogy először össze-vissza törjük magunkat, de amikor már megtanultunk biciklizni, akkor már senki nem figyel a biciklizésre, hanem a tájat, a kirakatokat nézzük. Na ezt a szintet el kell érni a lovaglásra, hogy ne arra kelljen figyelni, hogy ne essek le a lóról, hanem az egy könnyed feladat legyen. És ugyanez a helyzet az íjászattal is. És amikor ezt a szintet elértük, akkor ezt a két dolgot lehet ötvözni, és létrejön a lovasíjászat, a vágtató lóhátáról leadjuk a lövést. De ez a következőképpen történik. A lovaglásra figyelek, az íjászatra figyelek. Lovaglásra figyelek, íjászatra figyelek. Minél magasabb szintű szakmai tudásra tesz szert valaki, ez a két pont közeledik. Itt az idők csökkennek. Egyre rövidebb idő alatt kattog az agy, és tartom a lóval a ritmust, kontaktusban vagyok a lóval, közben kontaktusban vagyok a céllal. És az első lövéseimmel nem voltam kibékülve, és ott nem tudom, hogy valami elmozdult, azok nem sikerültek, és nagyon hosszú, több éven keresztül analizáltam magamba, hogy itt mi lehet a probléma, és rájöttem arra, hogy
15-20 évvel ezelőtt, amikor megfeszítettem az íjat, és kilőttem volna a célra, a ló leugrott velem a pályáról. Ez egy 2 méter magas pálya, csinált egy hajtűkanyart, leugrott, és én pofára estem, és nagyon összetörtem magam, és a mosolyom nem volt természetes ezek után. Na most ez az esemény a senki földjén történt. Ez az esemény a senki földjén történt, amikor én se a lóval, se a céllal nem mentem át egyikből a másikba. Ami azt jelenti, hogy a történés nem volt tudatos kontroll alatt, ami azt jelenti, hogy azonnal a tudatalattiba került be. És miután nem volt tudatos kontroll alatt, a tudatalattiba került be, nem volt rálátásom erre az eseményre. És hosszú évtizedek analízise tette lehetővé, hogy megtaláljam ezt a traumát, amire nem volt rálátásom, és ennek ugyanis ott mindig létrejött egy vákum. Tehát amikor én az első lövésnél a senki földjén voltam, ott bekapcsolódott ez a negatív élmény, és meghatározta a további sportolói pályafutásomat. Most ezek az életnek ezek a pillanatai, ezek nagyon fontosak, és én nagyon fontosnak tartom az elmélyült gyakorlati tudást. És ugye itt az előadás során már elhangzott az, hogy az elméletnek és a gyakorlatnak nem szabad nagy távolságban lenni egymástól. Tehát ez nem távolodhat el, mert hogyha túl nagy lesz a távolság, az a híd, amit a kettő közé verek, az be fog szakadni. És ez a szemlélet, ami mondjuk egy társadalom működését lehetővé teszi, ennek a szemléletnek meg kell jelenni ott, hogy nem látom az erdőtől a fát, vagy nem látom a fától az erdőt. Értjük ezt? Tehát nekem nem elég az egyénre nézni. Nekem nem elég a közösségre nézni, nekem az egyént és a közösséget is szem előtt kell tartani, de ez egy képesség. Az az ember tud jó közösséget fölépíteni, és az az ember tud jó társadalmat fölépíteni és szervezni, akiben megvan az összpontosítás képessége, és egyszerre képes az egyént, és egyszerre képes a közösséget figyelni. És látom már, hogy itt a tombolával készülünk. Gondolom, fogy az időnk. Ez egy diszkrét jel, hogy megjelent a tombola. Köszönöm szépen, kedves Kassai Lajos. Azt kívánom, hogy ne legyünk soha a történelem senki földjén. Képesek legyünk összpontosítani a gyakorlat és az elmélet egyaránt ott legyen a célban. Köszönöm a munkádat, egészséges életet kívánok neked és társaidnak, az új életnek. És egy kis ajándékot hoztunk neked, fogad szeretettel, és azt a tapsot is, amit most fogsz kapni. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen!